Szigorú szabályokkal vásárolhatnak a diákok az iskolai büfékben a járvány miatt. Van olyan intézmény, ahol viszont még a büfé nem nyitott ki. A karcagi Szent Annaiban meg kell tartani a másfél méteres távolságot, ezt a földre festett vonalakkal is jelzik. Gyerekeknek pedig figyelnem kell, hogy milyen távolságra állnak egymástól, hogy fel van fedve, vagy fel van festve a burkolatra, ki van jelölve, hogy milyen távolságra állnak egymástól. Be is tartják a gyerekek? Nagyjából igen, azért próbálom őket erre az irányba terelni, hogy mindenképpen betartsák ezt a fontos szabályt. Hát az iskolában, amikor bejönnek, akkor ugye kötelező fertőtlenítés van a kapunál, amikor belépnek. Itt ügyelünk arra, hogy ne álljanak túl közel egymáshoz. De ha nagyon sokan állnak sorban, akkor maszkot is kell hordani. Az iskolai büfében ugye mint közösségi tér, a közösségi térre vonatkozó szabályokat kell betartani, a csoportosulások kerülése, illetve a másfél méteres távolságtartása, ez elkerülhetetlen, mert olyan nagyszámú diáksereg jelenik meg a büfében, akkor kötelező a maszk használat, minden tanulónál ott van a maszk, és ilyen esetben fölveszik. A diákok elfogadták az intézkedéseket. Igazából jó, hogy így vannak szabályok, de rossz is, hogy nem tudjuk a közösséget tartani. Oda szoktak, de néha rájuk kell szólni azért, hogy azért távolságot tartsák ezt a másfél métert. A büfé vezetője minden szünetben fertőtleníti a pultot. Kötelező fólia van az ablakon, igazából, tehát ezzel is csökkentjük a fertőzésnek a veszélyét, a lehetőségét, és tehát minden alkalommal, minden szünet után lefertőtlenítem az asztalokat, kívül a párkány, körbe, ahol gyerekek állnak, egyik ablak lehet csak nyitva, a másikat csak szellőztetés szempontjából használom. Az iskola igazgatóhelyettese televíziónak elmondta, hogy nem csak a büfénél van szigorú szabály, hanem az iskola egész területén is. Minden intézménynek, így nekünk is, mint szakképző intézménynek intézkedési tervet kellett írni. Ezt megtettük, a közösségi oldalainkon, honlapunkon megjelentettük, a diáksággal megismertettük, a szülőkhöz eljuttattuk, és ebben a cselekvési tervben le van írva a távolságtartás, a maszk használata kötelező, hivatali ügyben érkezőknek alapból kötelező a maszk használata, valamint a kézfertőtlenítés, a mosdókban elhelyeztük a szappanokat, az alkoholos kézfertőtlenítőket, valamint a tantermekben szellősen helyeztük el a padokat, a székeket, és minden egyes alkalommal Szepesi Tibor, a körzetünk önkormányzati képviselője által felajánlott kézfertőtlenítőkkel minden óra előtt a gyerekek kezét lefertőtlenítjük.